Sziasztok, üdvözöllek titeket! Azért jelentkezök be, mert megpróbálok elindítani egy YouTube csatornát, nem egy nagy dologra számítok egyelőre. És mindenféle tartalommal, de főképp főzős tartalmakkal. Lehet, hogy lesz technológia is, majd hát az attól függ, hogy gépösszerakós vagy valami hasonló. És most ennyit akartam elmondani. Az lesz az első videó, amit feltöltök. Aztán beszerzem hozzá a megfelelő dolgokat, amik szükségesek hozzá. Állvány, STB-est, tudjátok, valami kell hozzá, és akkor beindítom a csatornát, de megpróbálok inkább, lehet, hogy inkább ilyen főzős tartalmakat. Köszönöm szépen, hogy megnézted, sziasztok!